Sziasztok! Balázs Ádám vagyok, Bakonszegen születtem. Gyerekkorom óta a kerámia része az életemnek, mivel a szüleim is népiparművészként kerámiával és fafaragással foglalkoztak mellettem. Korai éveimben is nagyon sok időt töltöttem kerámiázással. A kerámiának nagyon sokféle módszerét próbáltam ki az életem során. Az alapképzésemet és a mesterképzésemet régészetből végeztem. Rávezetett az őskori kerámia készítésre, mint érdeklődési területre, ezért sűrű készítek őskori technológiával, teljesen kézzel építve és fával égetve kerámiákat. Tavalyi év óta az egyetemen is tartok őskori kerámia készítésről órákat, ami a hallgatókkal a legalapoktól kezdjük el a kerámia formázást, és eljutunk egészen az égetésig. Ezen a hétvégén is egy ilyen folyamatot fogunk végig kísérni, azáltal, hogy minden megformáz egy kisebb méretű tárgyat, amit a következő napra kiszárítunk, és azt ki is éget tűzben, így haza tudják vinni a résztvevők is a kis tárgyaikat. Mindenki egy teljesen egyedi tárgyat tud hazavinni, ami teljes mértékben ő. Biancával közösen alapítottuk a Barbie Art stúdiót, amit már több éve szeretettel tűnk. Barbie Art stúdióban legfőképp a tárgyak formázásával, mázazásával, égetésével foglalkozom, támogatva a Bianca kreativitását. Igazából mindenkit bíztatni szeretnék arra, hogy jöjjön el és próbálja ki ezt az egyszerű kerámia készítési eljárást.